Sziasztok! Krocsák Attila vagyok, és üdvözöllek titeket a blogban soron következő bejelentkezésében. A mai bejelentkezésnek a témája a MiCA, az Európai Unió kriptopiaci szabályozása, amit a múlt héten fogadtak el az Európai Parlamentben, április 20-án, és pár hét múlva kihirdetésre is kerül. Ez a szabályozás igazából arról szól, hogy a kriptopiaci szereplőket, szolgáltatókat és a kriptopiaci eszközöket valamilyen módon terelje egy egységes Európai Uniós keretrendszerbe, és hogy olyan módon legyenek szabályozva, mint ahogy a pénzpiac többi szereplői, mint például a bankok. Ha itt is kivált valaki ez alapján, a szabályozás alapján egy engedélyt, mondjuk Magyarországon, akkor az EU összes országában később fog tudni szolgáltatni kriptókkal kapcsolatos szolgáltatásokat. Érdemes tudni róla, hogy ennek a szabályozásnak egy része jövő tavasszal, egy másik része, tehát igazából az egésze pedig jövő ősszel, tehát 24 őszén fog hatályba lépni. Minden egyes ország implementálja, és lehet menni a felügyeletekhez engedélyért, és utána lehet a piacot kiszolgálni ezen engedély alapján. Érdekesség, hogy ez a szabályozás három típusú tokenre bontja a kriptókat. Az egyik az úgynevezett e-money token, ami igazából egy ország fizetőeszközét megtestesítő token, mondjuk egy USDT a mai piacon. A másik kategória az asset reference token, ami igazából a piacon fellelhető, saját vagy szabad kereskedelemmel rendelkező eszközhöz köti az adott tokennek az értékét, mint például aranyhoz, mint például a BNOX, és a harmadik kategória az összes többi, mint például a bitcoin. Ezen kívül érdekesség, én azt gondolom, hogy megszületik egy ilyen szabályozás, nagyon sokat ültek rajta, nagyon sok vitán ment keresztül, a végén nagy többsége lett elfogadva, de érdekes megvizsgálni, fontos megvizsgálni, hogy milyen hatásai tudnak lenni. Számos hatása lesz szerintem, de kettőt mindenképpen kiemelnék ebből az egészből. Az egyik az, hogy nagyon fontos az a pont, hogy a szabályozásokkal mindig bővül a bizalmi tőke egy piaccal kapcsolatosan. Hogyha egy állam, vagy egy államok rendszere, mint az Európai Unió szabályoz egy területet, akkor az emberek mindig elkezdenek jobban bízni abban a területben. Azok az emberek, akik eddig féltek a kriptótól, mert azt gondolták, hogy bizonyos esetekben, vagy többségében nagyon veszélyes, meg nem értenek hozzá, és olyan technikai körülmények vannak, amik alapján egyébként ők bizonytalanságban vannak. Ezek az emberek mostantól sokkal nagyobb bizalommal tudnak a kriptók felé fordulni, az egész piac felé fordulni, mert most már olyan hivatal is lesz a sarkon, ahova be lehet menni, és az adott cég, vagy az adott eszköz kapcsán egyébként lehet érdekeket képviselni, lehet eljárni. Azok a hivatalok védeni fogják az ügyfeleknek az érdekeit a fogyasztóvédelmi és egyéb szempontok alapján. Azért, mert ez egy szabályozott keretrendszerben működik. És hogyha nő azoknak az embereknek, az fogyasztóknak, felhasználóknak a száma, akik a piacon részt vesznek, akkor az egész piac nő. Egyébként az egész piacnak akkor a likviditása is nő, ami általában az eszközök értékének a növekedésével, a kriptók árának az emelkedésével szokott járni. Ez az egyik tényező, a másik tényező pedig egy kicsit kacifántosabb, ha mondhatom ezt. Ott a másik tényező pedig az, hogy a bankok onnantól kezdve, hogy egy Európai Uniós keretrendszerben szabályozott pénzügyi szolgáltatókról és eszközökről van szó, onnantól kezdve a bankoknak lehetősége nyílhat arra, hogy a betéteseik pénzének egy részét kriptóban tartsák. Azokon a szolgáltatókon és azokon az eszközökön keresztül, amikről az előbb beszéltem. Hogyha ez meg tud történni, és az innovatívabb bankok lépnek ebben az irányban, akkor innentől kezdve előfordulhat az, hogy a bankbetéteknek egy bizonyos része
beáramlik a kriptopiacra. Hogyha egy kicsit elkezdünk játszani a számokkal, akkor az egy borzasztó komoly likviditásbővülést tud jelenteni a kriptopiacnak, ami ezúton szintén az áraknak a dinamikus növekedéséhez vezethet. Meglátjuk, hogy a szenárió ez mennyire fog tudni működni, de meglepődnék, hogyha a bankok nem lépnének ebbe az irányba az Európai Unió bizonyos szegleteiben, akik aztán utána jó eséllyel fogják tudni magukkal húzni a piacnak a többi részét. Úgyhogy ezek a nagyon rövid, pár percben összegezhető eredményei a múlt heti MiCA szavazásnak és annak a hatásainak. A piacnak a többség egyébként pozitívan veszi. Várjuk a részletszabályokat, az ördög a részletekben rejlik, és mindenki reméli azt és várakozik benne, hogy a részletszabályok nem ölik meg az innovációt, hanem támogatják a piacnak az innovatív jellegét. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm, hogy végighallgattátok ezt a pár percet, amiben gondolataimat kifejtettem, és kérlek titeket, hogy kövessetek minket a social media felületeinken. Köszönöm szépen, sziasztok!